Két dolgot tudtam már az indulás előtt, hogy egyedül megyek, és hogy videóra veszem az egész utat. A gond csak az volt, hogy előtte soha nem jártam motoros túrán, és kamerát sem fogtam még a kezemben. Szóval az indulás előtti napon vettem egy kamerát, és elkészítettem ezt a gyönyörű felvételt, hogy valamit értsek hozzá. Egy dolog pipa. Amúgy ez azt jelenti, hogy útközben bénáztam azzal, hogy megtanuljam kezelni. Így sajnos sok felvételem használhatatlan lett. Na mindegy, a végére már egész jól belejöttem. Szerencsére az utazás többi részét nagyobb alapossággal gondoltam át már hónapokkal az indulást megelőzően. Hol is kezdjük a tervezést, ha el akarunk menni motorral Grúziába? Hát mondjuk vegyünk egy motort, az biztosan kelleni fog. Már egy évvel az indulás előtt elkezdtem nézegetni a motorokat, hiszen sok szempontot figyelembe kellett vennem a választáskor. A szóba jöhető vas legyen elnyűhetetlen, menjen át a falon is, meg a vizen és a sáron, azért az aszfalton is állja meg a helyét, és legyen faék egyszerűségű, ha javításra szorulna az Isten háta mögött. Végül pár típusra szűkült a listám, majd hetek, hónapok keresgélése után megtaláltam. Telefon, megnéz, kipróbál, megvesz, oké. De hátra volt még a felszerelés beszerzése és egyéb tervezési feladatok. Útvonalak, okmányok, költségek, biztosítások, és így tovább. Szóval a következő hetekben ez az Excel tábla volt a legjobb barátom. Minden héten egy lépéssel vagy egy-egy behajtott csavarral közelebb kerültem, hogy készen álljak. Közben a motort és magamat is próbáltam felkészíteni a túrára, és a nagy nap egyre csak közeledett. Az indulás dátumát szeptember 3-ra tűztem ki, és lassan, de biztosan minden részlet a helyére került. Illetve majdnem minden. A start előtt pár nappal időpontom volt a márkaszervízbe, mivel a motoron még volt egy kis szerelnivaló. A helyszínen mondták, hogy hiába jöttem időre, a munkát csak jövő héten kezdenék el. Hát ez egy kicsit lesokkolt. Úgy tűnt, el kell halasztanom az indulást, és átszervezni az egész utam,
amire annyi ideje készülök. Azonban minden rosszban van valami jó. Az univerzum és a social médiák kegyes algoritmusai küldtek nekem egy megmentőt, HB Motó Bélát, aki, előre megsúgom, nem utoljára mentette meg a seggem ezen a trippen. Na most már tényleg minden készen állt. Az indulás reggelén felpakoltam a motort, és egy közös kora reggeli kávézással elbúcsúztam a barátaimtól és Budapesttől. Párszor még átfutott az agyamon, hogy biztos jó ötlet ez. Miért is csinálom? De a belső kételjeimre adott válasznál a szerb határ érkezett előbb, és már is a túloldalán találtam magam. Innen már nincs vissza. Átértem Szerbiába. Az idő nagyon fasza. Ez az első ország, van még hátra 5. Tervem az volt, hogy az első 4 napban gyorsan haladok, hogy minél előbb elérjem a 2500 kilométerre fekvő grúz határt, mivel élményeket gyűjteni és felfedezni a Kaukázusban szerettem volna. Ezért próbáltam a lehető legrövidebb úton átszelni az első pár országot, így Szerbiát és Bulgáriát is. Végül elértem az Európa kapuját jelentő bolgár-török határt, ami egy gigantikus képződmény. Ez itt Európa vége és Ázsia előszobája, kelet és nyugat közti inflexiós pont. Üdvözlésképp lelocsoltak fertőtlenítővel, elkérték a papírjaim, majd autókat tologattak, felírták a rendszámom, és már folytathattam is utam. Ezen a ponton éreztem először azt, hogy távolodok az általam komfortzónának tekintett világtól, és belépek az ismeretlenbe. De sok időm nem volt ezen elmélkedni, mert másnap várt rám Isztambul, és a reggeli csúcs egy 15 milliós metropoliszban. A hétfő reggeli városi csúcsforgalomról eddig a pontig gyűjtött megrázó élményeim gyorsan eltörpültek, ahogy haladtam a város központja felé. Mindenhol autók, buszok, teherautók és 6 sávos dugó vagy lépésben araszoló forgalom. Végül sikerült komolyabb mentális összeomlás nélkül elérni a Boszporuszt, és ezzel egy mérföldkövet teljesíteni. Így életemben először, földrajzi értelemben is, Ázsiában voltam. A kis sikerélmény után nem sokkal magam mögött hagytam Isztambult, és folytattam utam Törökország belseje felé. A nap hátralévő részében változatos tájakon vezetett utam, amelyen egy új barátot is kaptam kísérőül. Állandó átfájás. Ami nem is csoda, hogyha 3 napja ugyanabban a pózban ülsz, és monoton szeled a kilométereket nyílegyenes autópályákon. Ezért egyre gyakrabban tartottam szüneteket, hogy átmozgassam magam, ami a túra végére egy egész kis rutinná állt össze. Törökországot kezdtem nagyon megszeretni. Proper kaják, bazáros kisvárosok, szép tájak és kedves emberek jellemzik. És persze, pompás közlekedés. Néha nem árulnak benzint a benzinkúton, és van, hogy nehezen értjük meg egymást. És az is biztos, hogy nagyon szeretik a saját zászlójukat. Airbnb-n foglaltam egy szállást, és a megadott cím az egy hegytetőn volt, a semmi közepén, és amikor odaértem, akkor egy házban pislákolt a lámpa, oda bekopogtattam, egy idős házaspár döbbenten nézte, hogy én mit keresek ott motorral, bukós isakba. Aztán valahogy sikerült lekommunikálni, hogy egy hotelbe szeretnék menni. Mutogattak is arrébb pár házzal, hogy ez egy hotel, ahova bekopogtattam, majd kiderült, hogy ez nem a megadott szállás, hanem csak egy hotel, ahol 2 ember ült az előtérben és cigizett, és nézték a híradót. Majd megmutattam nekik az Airbnb-ről csinált screenshotot. Felismerték a srácot a név alapján, felhívták, odajött kocsival,
hogy egy totál másik helyre átjöttünk 8 kilométerrel arrébb. Ez is egy hegytetőn van. Gyakorlatilag endulózni kellett felfele a hegyen. Tiszta sár lettem, de itt vagyunk. Semmi közepén egy házba, én meg a srác. Ja, és az egészben az a jó, hogy határtól már csak 40 kilométerre vagyok. Úgyhogy holnap fél óra is Grúziába érek. A hosszú nap után felfrissülhettem a híres török fürdők egyikében, majd újdonsült barátommal megnéztük a török válogatott 6-1-es égését a hollandok ellen, amitől ő nagyon szomorú lett, én pedig nagyon álmos. Reggel már alig vártam, hogy elinduljak, de még mielőtt motorra szálltam, kielveztem a borongós tengeri kilátást az ablakomból. Hajtott a remény, hogy nem soká átlépem a határt, és Grúziában leszek, ezzel elérem utazásom egyik célját. Sötétedésig pedig Mesztia városába érek, és még ma találkozhatok a barátaimmal, Pannival és Petivel, akik épp a hegyekben túráztak. De a dolgok máshogy alakultak. Itt vagyok a grúz-török határon, visszafordítottak a grúz oldalról, hogy PCR-tesztet kell csináltatni, úgyhogy most megyek vissza Kopába, a kórházba, csináltatni egy PCR-tesztet, aztán visszajövök és megpróbálom újra. Itt vagyok a kórháznál, ahol holnap este 6-ra akartak PCR-tesztre időpontot adni, de adtak egy másik címet, ahova, hogyha elmegyek, akkor ott megcsinálják. Úgyhogy most át fogok oda menni, és megnézzük, hogy tényleg megcsinálják-e ma. A megadott címen egy bezárt utazási iroda van, de a telefonszámot felhívva ebbe a hotelbe hívtak át, és itt fogják megcsinálni a PCR-tesztet. Az előbb már voltam fenn, de készpénzzel kell fizetni, úgyhogy levettem pénzt, és most visszajövök. Geldin mi? I'm fine. Neyse, I have the cash. 170 mi? Ver. Tamam. Hani 170 değil bu. Of. Of. Arkamdan gel. Tamam. A nővérkék nagyon kedvesek voltak, gyorsan levették a mintát, és még közös képet is kértek. Ezután 3 órát kellett várnom az eredményre, amivel biztossá vált, hogy a mára kitűzött távnak csak a töredékét fogom teljesíteni, és bukó a tervezett találkozó a többiekkel is. Ez azt jelentette, hogy egy teljes napot vesztettem, ami nem jó, de nem is katasztrófa, mert az ilyen nem várt eseményekre számítottam, és azért hagytam helyet üres napoknak is a menetrendben. Addig legalább volt időm kicsit lógni a tengerparton, és összebarátkozni egy helyi motoros sráccal, aki épp körbe utazta az országot. A teszteredményeket az utazási iroda előtt az utcán osztották szét az összegyűlt tömegnek, szigorú adatvédelmi és egészségügyi szempontok szerint, mégpedig addig kiabálták a neved és a teszted eredményét, amíg előre nem fúrtad magad a potenciális fertőzöttek közt, és át nem vetted a papírt. A határon, az igazolással a kezemben már minden simán ment, azonban a nap tartogatott egy újabb meglepetést. Átjártam Grúziába, itt vagyok Batomin után, 2 kilométerre vagyok a mai szállástól, és elszakadt a kuplungkábel. Körülbelül még egy fél óráig világos van, úgyhogy ezt most itt meg kell csinálni. Szerencsére van nálam tartalék Bovden, de még sosem javítottam kuplung szakadást. Ez most nagyon hiányzott. Kábel szakadás megoldva. Egy másfél órába telt, illetve telefonos segítséget kértem Horváth Bélától, alias HB Motótól, aki az indulás előtt is kisegített engem. Hát nem volt egyszerű. Kicseréltem a Bovdent, illetve itt ezt a 2 csavart meg kellett húzni, és itt fent beállítani még. Azt hiszem, hogy most már minden rendben lesz, és egy 10 perc és a szálláshelyemen leszek, úgyhogy most rám fér a pihenés, meg egy sör.
A kalandos tegnap után elérkezett, amit már a trip kezdete óta vártam. Végre fejest ugorhattam a Kaukázus tájaiba, és útnak indultam Svaneti régióba a hegyek közé. Szikrázó napsütés, a motor összerakva, minden adott volt egy tökéletes naphoz. Boldogan motoroztam a hegyek között, és minden csodás volt, kivéve ezt. Még ez sem tudta elvenni a kedvem, mert ez egy jó nap volt. Kicsit rozsdásan ébredtem a tegnapi szívélyes vendéglátásnak és a Svaniházi bornak köszönhetően, de várt rám a hegység belső része, ami még több kalandot és felfedezést ígért. Ekkor még nem sejtettem, hogy ami következik, az életem egyik legnagyobb élménye lesz. Már csak ezért az egy napért megérte belevágni az egész túrába.
Másnap csinos kis spoton ébredtem, és a tudattal, hogy végre utolérem Petit és Pannit Tbilisiben, és 2 nap megérdemelt pihenő jön. Így volt időm megadni egy kis törődést magamnak és szegény motornak is. Majd ezután a Kávé című pantomim előadás újabb felvonása következett. De vártak rám a barátaim, így jobbnak láttam indulni. Tbilisi milliós nagyságú, közép-európai jellegű főváros, méretében, dinamikájában szerintem egy kicsit hasonlít Budapestre, így elég könnyű volt felvenni a ritmust. Képzelhetitek, milyen felüdülés volt egy teljes hét után végre lerakni a motort, a kabátot, a bukósisakot, és végre gyalogmászkálni. Pihenő után az volt a terv a trip következő szakaszára, hogy megjavítatom a letört tükröt, és utána elindulok Tbilisiből fel északnak a Kazbegi régióba. Ezután átmegyek Azerbajdzsánba, és a fővárosig Bakuig megyek, ahol csobbanok egyet a Kaszpi-tengerben. Innen pedig már csak haza kell jönni. Ja igen, de előbb kellett találni egy szervizt, ahol beszéltek angolul, és vállalták a javítást. Én siettem volna, de komótos szerelgetés következett. Legalább addig megvizsgálhattam, hogy mennyi dzsuva rakódott a motorra. És ha már ott volt, erre a vasizére is felmásztam, csak hogy teljen az idő. One eternity later. Végre kész lett. Vissza a városba, dobtam a többieknek egy puszit, és már indultam is tovább.
Amúgy próbáltam felvenni az utat, mert egy nagyon szép völgyön vitt keresztül, de először egy bogár ragadt a kamerára, utána a felcsapódó víz és a szembesütő nap sem segített. De legalább azt felvettem, ahogy megtámad sétáltatás közben egy kutya. Aki most izgulna, hogy lemarad valamiről, annak üzenem no para. Másnap ugyanezen a katonai útnak hívott úton jöttem vissza, szikrázó napfényben. A para inkább az volt, amikor majdnem kivasolt ez a kamion. De ezt leszámítva nagy fám volt ezen a tájon motorozgatni. A katonai út neve onnan ered, hogy régen ez volt az egyetlen összeköttetést biztosító út Moszkva és Grúzia közt. Ennek állít emléket a szovjet időkben épült orosz-grúz barátság emlékmű. Egyébként orosz támogatással 2 szakadár állam vált ki Grúziából polgárháborús körülmények közt. Ezek egyike pont az emlékmű mögött fekszik. Szóval képzelhetitek, milyen jó barátok a grúzok és az oroszok. De legalább jól néz ki, és a kilátás is prémium. Itt vagyok az azeri határon. Azerbajdzsán épp most utasította vissza a belépésemet. Hogy miért, azt nem mondta a határőr, csak annyit, hogy átküldték az adatokat, hogy én át akarok menni, hiába van vízumom, nem engednek be. Az előbb beszéltem telefonon a bakui magyar konzullal, aki azt mondta, hogy Grúzia és Azerbajdzsán között a határátlépés az le van zárva, ezért tagadták meg a belépésemet, és semmiféle esély nincs arra, hogy szárazföldön át tudjak jutni Azerbajdzsánba. Újratervezés. Az eredeti terv helyett inkább Örményország felé vettem az irányt, hát ha több szerencsével járok. De a határátlépéstől egy kicsit féltem, mert az örmények megszakították Magyarországgal a diplomáciai kapcsolatot 2012-ben. És amúgy a PCR-tesztem is lejárt már, szóval nem tudtam, hogy mire számítsak. Hát ez elég simán ment. Ez volt idáig a legsimább határátkelés. Na, hát itt vagyok Örményországban. Ez ennyi volt. Körülbelül 10 perc alatt átjutottam mind a két határon. PCR-teszt se kellett, az orvos ránézett az EU-s Covid kártyámra, és adott egy ilyen kis igazolást, amivel simán átengedtek. Úgyhogy irány Jereván. Örményország nagyon szép hely, de egyben nagyon furcsa is. Mintha megállt volna az idő a 80-as években. Mindenhol ladák és poszt-szovjet maradványok. Ha zombis filmet akarnék csinálni, akkor biztos, hogy itt forgatnám. Nézzétek ezt az izét. El se hittem. Örményország eddig a legkomolyabb hely. Egy 70 kilométeres úton jövök már 2 órája, így néz ki az út. Vagyis nincs is út. Szállásadó még nem válaszolt vissza, megadott cím pedig nem létezik a Google Maps szerint. Mindjárt be fog sötétedni, és még a legközelebbi városig, ahol civilizációnak nyoma van, kell menni egy 40 percet. Hát ez nagyon komoly. Ez nagyon komoly. Remélem megúszom defekt nélkül. Kívánjatok sok szerencsét. Ezt valahogy éljem túl.
világ legtermészetesebb dolga, hogy közben itt terelnek 3 tehenet. Ezt megtalálni. Gyerekek, ez itt a hegy tetején, a semmi közepén egy kibaszott nagy hotel. Ez mi? A reggeli fényben vált láthatóvá, hogy tényleg a semmi közepén van ez a hotel, de a csend és a kilátás kárpótolt mindenért. Meg persze a tehenek. A terv szerint ma estig kényelmesen elgurulok a fővárosig, ahol kiveszek egy szobát, és holnap tolok egy day-offot. Várost nézek, és egy motormentes napot tartok még a hazaút előtt. Nem sok mindent tudtam Örményországról, mert alapból nem is ide készültem jönni. Szóval kíváncsi voltam, mit tartogat még a szocialista időutazás Jereván felé. Na, itt vagyok, sorry a rettenetes kornyikálásért. Megkértem a hostelben a recepcióst, hogy mutasson valami jó örmény zenét, és hát ezt mutatta. A turistáskodás után ideje volt a motort felkészíteni a visszaútra, de ekkor vettem észre, hogy az egyik teleszkópból szivárog az olaj. Szerencsére a portásnak volt egy szerelő kontaktja, akit egyből fel is hívott, és már vártak is engem egy vizitre. What is this, brother? This is for you, for helping me. Thank you very much. Thank you very much, brother. I'm give this my daughter. Az örmény emberek amúgy elég jó fejek és segítőkészek, legalábbis az alapján, amit én tapasztaltam. Úgyhogy kicsit bántam, hogy csak ennyi időm volt itt lenni, és már indulnom kell vissza. Thank you. I'm René. My name is Peter. Nice to meet you, Peter. Ekkor még nem tudtam, hogy ez csak a káváriám kezdete, és még sok hullámvölgy vár rám a következő napokban. Na de ne szaladjunk ennyire előre. We can fix it if we will have the seal. We don't have the seal. Okay. And also I have called some shops, they also didn't have the size. Do you want to... Yes, please. So, is it... Serosh! Serosh! यहाँ पे कॉफी दे ले. Is it safe to ride
with this bike? Oh, well, it won't be as comfortable as it was. Okay. You need to be careful. Most értem át Örményországból Grúziába. Elég simán ment a határátlépés. Ha minden jól megy, akkor ma még Törökországban leszek. Most ilyen délután 5 óra körül van. Innen egy 40-50 kilométer a török határ. Egy elég kis fiszfasz határátkelőt jelöl a térkép. Még ez se tűnt túl nagynak, meg ahogy látjátok, gyakorlatilag egy bódé az egész. A motor az kezd darabjaira hullani, az első teleszkóp engedi az olajat, az előbb sikerült szénné égetni a táskámnak a jobb oldalát a kipufogóval, mert ezek a kis távtartó blokkok elcsúsztak. Úgyhogy szerintem romokba fogok hazaérni. Nem jártam sok sikerrel, mivel ez a határ le van zárva, úgyhogy el kell menni Batumi fele, és ott tudok majd átmenni, ami innen egy jó sok óra motorozás, úgyhogy már csak holnap tudok átmenni a török határon, viszont nincsen grúz pénzem, nincsen internetem, úgyhogy keríteni kell pénzt, meg valami szállást éjszakára. Nem túl rózsás a helyzet. Visszajöttem az első kisvárosig, már sötétedik. Az előbb sikerült levennem pénzt egy ATM-ből, most pedig itt van ez a csodálatos hotel mögöttem, ahol ki fogok venni egy szobát. Szerencsém van, még vacsora is van. Annyira mégse szar ez a nap. Mondjuk átfáztam, kurva hideg van, kezem az lefagyott. Vissza kell menni Batumig, ami egy majdnem egy napos kitérő, vagy egy félnapos biztos. Úgyhogy most itt megállok, megpihenek, kajálok egyet, aztán összeszedem a gondolataimat,
és kitalálom, hogy mi legyen holnap. Jaj, szép technós cipő. Kapja rendesen. Lemegyek kajálni, aztán ezzel kezdeni kell valamit. A nap mérlege plusz egy napkerülő és egy kiégett táska. A török tengerpart helyett egy újabb nap a grúz hegyekben. Gondoltam, hogy ezzel túl vagyok a nehezén, és ma már könnyebb lesz, de tévedtem. Most van az, hogy nem tudom, hogy mi lesz. A motor úgy tűnik, hogy szétbaszódott. Egyszerűen nem húz, nem tudok vele menni normálisan. Az előbb megpróbáltam megszerelni, de nem sikerült. Úgyhogy most próbálok telekommunikációs segítséget kérni. Aztán valami lesz. Ja, amúgy itt vagyok Borjomiba, ahol ezt a szénsavas ásványvizet csinálják. Úgyhogy az, gondolom ez ilyen híres város itt Grúziában. Na mindegy, Borjomiban legalább ihatok egy kis borjomi vizet. A mögöttem lévő hotelben mondták, hogy nincs a környéken szervíz, csak a következő városban. Így a helyi gumisműhelyben próbálkoztam, ahol megismerkedtem ezekkel az arcokkal. Azt mondták, nem probléma, megoldjuk. Ők ismernek valakit, csak várjam meg, hogy kész legyen az autójuk, és utána kövessem őket. Nem voltam benne biztos, hogy nem a vesémet fogják eladni, de más választásom nem volt. Először a helyi sufni műhelybe mentünk, utána ennél a bérlős arcnál próbálkoztunk, de amikor mondtam neki, hogy a karburátort kéne kitakarítani, csak legyintett. Az túlzás, hogy mondtam, mert a kommunikáció kézzel, lábbal és Google Translate-tel folyt. Az egyikük tudott kicsit németül, amivel sokra nem mentünk, de legalább azt megtudtam, hogy az unokatesója Berlinbe lakik. Rövid telefonálgatás után átmentünk egy újabb helyre, két sráchoz, valami roncstelepszerűségre. Még szinte le sem szálltam a motorról, már körbeállták és szét is kapták. Nem túl szakszerű, de nagyon magabiztos szervizelés következett. A vége az lett, hogy kivették és a kezembe adták a légszűrőt, visszacsavaroztak mindent, és mondták, hogy kész, most már működni fog. Ami végül is igaz, de a problémát nem oldotta meg, csak áthidalta. Tudtam, hogy minél hamarabb el kell jutnom egy szerelőhöz. Ezzel együtt nagyon hálás voltam nekik, mert legalább folytatni tudtam utam. Ha ők nincsenek, szerintem még ma is ott rostokolok. Rohadt nagy érzelmi hullámvasút ez az egész. Az egyik órában minden jó, és olyan tájakon megyek, hogy elképesztő. A következő órában pedig összeomlik a rendszer, és akkor problémákat kell megoldani. És akkor az nagyon, nagyon nehéz tud lenni, főleg ilyen elszigetelt településeken. Na mindegy. Végül is azt hiszem, hogy ezért jöttem. Én minden esetre pozitív vagyok, habár ez most biztos, hogy nem is látszik. Ja, ott egy kutya, nézzétek meg. Úgyhogy ja, nyomom tovább. Remélem hazaérek. Vagy egybe, vagy darabokba, de valahogy hazaérek. Egy hete, még amikor Petiékkel kirándultunk, találkoztam egy lengyel motorossal, akitől megkérdeztem, hogy szerinte hol lehetne megjavítatni a letört tükrömet.
Akkor nem tudott segíteni, de mondta, hogy Kutaisiben vannak barátai, akik egy motorrentel helyet visznek, és elég jól fel vannak szerelve, ha bármi kéne. Eszembe jutott, hogy ha valaki, akkor ők biztos tudnak segíteni. Megszereztem a kontaktjukat, és mint kiderült, a lengyel barátom is épp velük lógott. 2 óra múlva már ott is voltam, hogy találkozzak velük. Hello! Hello! How are you doing? Alles gut. Na, megérkeztem Kutaisibe, találkoztam az XT-s formákkal. Jó arcok, nagyon segítőkészek, én ki vagyok, a motor ki van. Elvileg meg tudják javítani az első teleszkópot, meg a karburátort is kitisztítják. Most ők elhúztak valami étterembe kajálni, meg sörözni. Egyébként ez a guest house az ő klienseikkel van tele, hogyha jól értettem. Úgyhogy motoros arcok vannak itt, mindenki jó fej. A 2021-es év fürdőszobája nyertese. Gratulálunk! Nagyon stresszes nap volt ez a mai. És tele volt kalandokkal, nem a jó értelembe vett kalandokkal. Úgyhogy küzdelem volt az egész nap. Remélem a srácok összedrótozzák valahogy a motort. Nagyon elfáradtam. Azt hiszem ez egy mélypont. Innen már csak felfele lehet. Jó, befejezem a lelkizést. És megpróbálok pozitív gondolatokat beleverni a fejembe, mert ez így nem okés. Lezuhanyzok. Aztán kezdek magammal valamit, amelyek dumálok egy kicsit többi arccal, vagy iszok velük egy sört, vagy valami. Na jó. Fel a fejjel. Kezd helyre billenni a világ. Kaptam egy kis görög dinnyét. Ez kell most nekem nagyon. Illetve szereztem sört. Van kilátás. Ruháim a mosógépben. Le vagyok füredve. Szerintem túl vagyok a nehezén. Przez kilka miesięcy. W dawną Xaverego też przez tydzień, ale to było potem jak... Végül összeszedtem magam, és a többiek után mentem az étterembe. Gondoltam, hogy egy kis társaságjót fog tenni. És milyen jól tettem. Meghívtak annyi csacsára, meg borra, mint az őrület. És megyünk valahova megyünk fürödni. Passz. És ja, holnap ők fogják megjavítani a motorom. Remélhetőleg. Fel tudnak kelni. A dolgok gyorsan pozitív fordulatot vettek, miután kiderült, hogy a többieknek ez a búcsú estéjük. A járvány miatt itt hagyják a kölcsönzőt, és holnap indulnak haza Lengyelországba. Ezért magukkal vittek egy helyre a város mellé, ahol a föld alól termálvíz tör a felszínre, és köré egy medenceszerűséget falasztak a helyiek. Sajnos már csak a telón volt nálam, de itt egy pár netes kép a spotról. Pár órája még holdponton kilátástalan helyzetben voltam, most pedig itt sörözök random emberekkel egy termálmedencében a semmi közepén. Egyszer fent, egyszer lent. Ez a váltakozás jellemezte az egész utat. Sosem tudtam, hogy mi vár rám a következő órában vagy a következő kanyar után. Tervem mindig volt, de a trip a saját történetét írta. Másnap megjavítottuk a motort, és 2 napos csúszással, de végre megindultam Batumi felé a török határhoz. Eredetileg csak 1 órára és egy 40 kilométeres szakasz miatt jöttem vissza Grúziába, és ma már a 3. napja, hogy itt vagyok. Szóval alig vártam, hogy végleg magam mögött hagyjam. Már azt hittem, sosem jutok ki Grúziából. Fogva tartott ez az ország engem. Most annyira jól esik itt lenni. Az idő kiváló, süt a nap, végre meg van javítva a motor, működik minden. Fú, már nagyon örülök, hogy nem a Kaukázusban vagyok és Grúziában. Tényleg, elmondani se tudom. Na puszi!
Minden reggel nem piszkosan indulok el a pakolás után. Nézzétek meg ezt a táskát. Tiszta retek. És már egyszerűen nem tudok mit csinálni. Ki kéne mosnom mindent. Hát ez hazáig nem fog megtörténni, úgyhogy csöves mód on. És kuplónkábel szakadás, második felvonás. Kiváló a hangulat. Úgy hiányzott, mint egy falatkenyér. Az előbb állt itt meg ez a bácsi, kivette egy dinnyét, és nekem adta. Úgyhogy van egy dinnyém. Ha-ha! Innen már easy volt minden. Gondtalanul robogtam Magyarország irányába. Visszafelé is átkeltem a Boszporoszon, és már rutinos rókaként folytam át az isztambuli autódzsungelen. Még egy utolsót pihentem a tengerparton, és belefutottam ebbe a lángoló benzinkútba is. Világ legbiztonságosabb dolga, hogyha egy benzinkút mellett lángol a gaz. Na, tankoljunk! Haladtam, ahogy csak tudtam, és éreztem, hogy most már közel a vége. Egyszer csak rám tört egy érzés, hogy megcsináltam. Mindennek, ami az elmúlt 3 hétben történt, hirtelen súlya lett, és lecsapódott, hogy mit is éltem át. Amíg benne vagy, visznek magukkal előre az események, és csak azon gondolkozol, hogy mi lesz a következő lépés után. De most először tekintettem hátra, és visszatükröződött a megtett út. Hogy mit tanultam az elmúlt 21 napban? Azt, hogy az emberek alapvetően segítőkészek, és ettől a világ egy kicsit kevésbé tűnik félelmetes helynek. És hogy egy túlszabályozott burokban élünk, amiből néha érdemes kilépni. De ugyanakkor hálásabb is lettem azokért a vívmányokért, amik itt körülvesznek. Ezeket észre sem vesszük, csak amikor eltűnnek. Végezetül annyit tudok mondani, amit a film készítése közben is éreztem, hogy nagyon örülök, hogy belevágtam ebbe az egészbe, mert egy örök emlék marad. És hogy biztos, hogy nem ez volt az utolsó ilyen utazásom. Nektek pedig annyit üzenek, hogy bármit is forgattok a fejetekben, merjetek bátrak lenni.